Sziasztok! Itt vagyunk az UNICEF Rajtad áll a jövőd program elődöntőjének a felkészülőjében. Mindenki már nagyon izgatott, mert a csapatok mindjárt elkezdik a projektterveiknek a fejlesztését. Én Hucskó Csenge vagyok, a 2 évvel ezelőtti versenyt megnyertük a csapatommal, a Vad Designnal. Nagy örömömre szolgál, hogy a 2025-ös forduló kisfilmjének én lehetek a házigazdája. Tartsatok velem! A napot még mindig energizáló programokkal indítjuk, a testi frissítés mindig jól jön a szellemi munka előtt. Tegnap már volt felkészülés és szabadidős program is a Madame Tussaudsban. Igazi élménydús napon vagyunk túl, mindenki fel van pörögve és motiváltan száll harcba ötletével a továbbjutásért. Mindig van rá igény hosszú távon, nem csak egy jelenlegi problémát old meg. Itt van velem Zsanna, a program szakmai koordinátora. Zsanna, tudnál nekünk mesélni a Rajtad áll a jövőd programról? Persze, a Rajtad áll a jövőd programunkat már 6. alkalommal indítjuk el, és ez a 3. év, hogy kifejezetten szakképzési intézményben tanuló fiatalokkal dolgozunk, 14-22 éves korosztállyal. Bent a diákok nagyban dolgoznak a projektjeik fejlesztésében. Zsanna, el tudnád mondani, hogy mi a program fő célja? Igen, alapvetően a sok téma közül az a legfontosabb, hogy a hazai fiatalok részvételiségét erősítsük. Ez ugye a gyermekjogoknak egyik alapköve, hogy a fiatalok, gyerekek ők maguk tudják megmondani, hogy mi a fontos nekik, mi pedig azt tudjuk segíteni, hogy valóban fontos témákat tudjanak ők dolgozni, és úgy szépüljenek ezek az iskolák, hogy gyerekbarátok, fiatalbarátok legyenek. Tudnál mesélni, milyen a csapattal dolgozni? Úgy gondolom, hogy az első pillanattól kezdve megértjük egymást a srácokkal. Eléggé dinamikus az együttműködés. Én úgy látom, hogy nagyon lelkesek, mindenki 100%-osan csinálja, és azt gondolom, hogy mindenki beleteszi a tőle telhetőt. Érdekes látni, hogy a kezdeti bizonytalanság, ez egyre jobban fordul át egy magabiztosságba, egy céltudatosságba. 9 elődöntős csapatból 5 jut be a májusi döntőbe. Projekt és pénzügyi tervet készítenek, majd később egy prototípuson keresztül mutatják be az ötletüket, ezt délután készítik. Bemutatom a csapatokat. A budapesti humusz a környezetvédelem jegyében az iskolai komposztálás témában fejlesztene, a szintén budapesti édenkert az iskola udvart fejleszteni raklapbútorokkal és növényekkel. A projekt C csapat Gyuláról iskolai használt ruha leadás és újrahasznosítás ötlettel érkezett, míg a Békéscsabai jövőalkotói pályaorientációs ismereteket szeretnének suliukba fejleszteni. Paksról érkeztek a környezetbarátok, akik környezetvédelmi iskolai versenyt szerveznének, és Dunaújvárosból nevezett a Kresszmen, akik kressz oktatást valósítanának meg az iskolában. A karcagi zöldagymanók egy társas tér egy iskolai pihenőszoba kialakításán fáradoznak, míg a szolnoki Sipispuri csapat sportnapot és egészségmegőrző programot szerveznének iskolájukban. Végül pedig a keszthelyi Lányok a Galaxisban fűszerkertet, mászófalat, kültéri konditermet fejlesztenének. Itt mellettem készülnek a prototípusok, melyeket majd a csapatok prezentálni fognak a holnapi elődöntőn a zsűri előtt. Ez volt a döntő előtti nap. A csapatok ma is mindent beleadtak, a tét nem kicsi, 300 000 forint nyeremény. Ki kell pihenniük magukat, úgyhogy holnap találkozunk. Sziasztok! Itt is vagyunk a verseny napján. A csapatok már frissen kipihenten készülnek a hamarosan következő megmérettetésre. Ameddig ez zajlik, nézzünk is körbe egy kicsit a helyszínen. Itt vagyunk Domival, a Rajtad áll a jövőd program koordinátorával, éppen a prezentáció helyszínére tartunk. A zsűri pontosan milyen szempontokat vesz figyelembe a pontozás során? A zsűri 4 fő szempontot tart ilyenkor szem előtt, ebből az egyik a kreativitás, nagyon fontos a prezentáció minősége, a hatás, hogy minél több embert érintsen, elsősorban fiatalokat, az általuk kínált megoldás, és a 4. szempont pedig a megvalósíthatóság, hogy valóban kivitelezni tudják az ötletüket. Hogyan támogatják a mentorok a csapatokat? Leginkább érzelmi és szakmai támogatást is nyújtanak. Mindig alkalomszerűen és a gyerek vagy fiatalokat figyelembe véve kell támogatni őket, és az adott helyzethez kell alkalmazkodni, és abban kell őket segíteni, hogy ők önmaguk tudják a legtöbbet kihozni önmagukból.
Szeretnénk zöldebbé tenni az iskolánkat. Oktassuk a KRESZ-t, illetve a biztonságos közlekedést. Szeretnénk létrehozni egy kültéri élményteret. Szeretnénk környezettudatosságot tanítani a diákjainknak. Egy-két sportághoz meg tudnánk venni az eszközöket. Kitaláltunk egy pályaorientációs programsorozatot. A hely üres, azt mi szeretnénk színesebbé tenni. Ruhagyűjtés során összegyűjt ruhákat diáktársaink számára ajánlanánk fel. Szeretnénk, hogy az udvar egy kicsit minőségibb legyen, jobban érezzük magunkat. Jelenleg az ebédszünet zajlik, míg a csapatok fent vannak, a zsűri értékeli és megvitatja a látottakat. Lehetett látni, hogy kik azok, akik élményszerűen próbálják ezeket a prezentációkat előadni. Mind a 9 projekt megvalósíthatónak tűnt, értékelni kellett, hogy melyiknek van több támogatásra szüksége. Megvalósult, hogy mindenki részt vett a prezentációban, tehát nem voltak háttérben figyelők, hanem mindenki aktívan prezentált. Nekem igazándiból azok az előadások tetszettek, ahol nagyon sokan megszólaltak, ahol magabiztosak voltak a tanulók, és jól ki tudták magukat fejezni, illetve azok a témák, ahol az egész iskolát meg tudták szólítani. Az idei hálaadásnapi jótékonysági vacsoráknak a bevétele egy része ment a projektnek a megvalósítására, és nagyon örülünk, hogy egyik csapat sem megy haza üres kézzel. Nagyon élveztük azt a pár napot, amíg itt lettünk, és nagyon sok jó embert ismertünk meg. Izgultunk is, meg fáradtak is voltunk, de szerintem jól sikerült. Bármilyen probléma bekövetkezett, együtt a csapattal összefogva megoldottuk. A csapattal nagyon jól éreztük magunkat. Milyen képességeitek fejlődött a program alatt? Igazából a bizalmunk is, az aktivitásunk és a kommunikáció képességünk is. Idén a nem továbbjutó csapatokat is díjaztuk. Ők 150 000 forint pénzjutalmat kaptak, amit majd a projektjeik kisebb megvalósításaira tudnak költeni. Robogjunk is néhány a döntőbe került csapat projektnapjára. Elsőként lássuk is, milyen volt a szervezés és a hangulat Szolnokon, ahol a Sipispuri hatalmas energiát belerakva egy egész iskolát megmozgató sportnapot szervezett. Hajrá Sipispuri! Tök jól együtt dolgoztunk, csapatunk az megvolt. Hát segítettek a tanárok meg a diákok. A gyerekek nagyon szeretettel kipróbálják ezeket. Csapat vagyunk, egymásért küzdünk, a Sipispuri napot együtt győzzük. Ebben az iskolában halmozottan hátrányos helyzetű gyerekek tanulnak, és a program során mindenkit tudtunk az adott osztályban integrálni. Mindannyian közös erőfeszítéssel szerveztük ezt a sportnapot. 9 állomáson fogjuk bemutatni a különböző sportokat. A gyerekek ezen a napon egy kicsit bepillantást nyernek, hogy miért is jó sport van, és megjön a kedvük ehhez. Szágoldunk is tovább egyenesen Gyulára, ahol a Projekt C csapat egy nagyszabású projektnapot alkotott. A megérkezésünkkor egy ruhaújrahasznosítási divat bemutató zajlott, melyet aztán tombola sorsolás követett. A csapat fő célja adományba kapott ruhák feljavítása, ehhez pedig egy dedikált műhelytermet is létrehoztak. Volt kézművesterem, volt kvíz, volt filmvetítés, és volt munkaválogatás, meg ennek a teremnek a bemutatása is. Szerintem tök jó hangulat alakult ki, együtt vartunk, rajzoltunk, festettünk. Örülök annak, hogy idáig eddig el tudtunk jutni, és ennyi diákot érdekel az, amit mi véghez vittünk eddig. Van egy varrógépünk, és amiket bevaznak ruhákat, igazából az ő kérésük szerint át tudunk alakítani, fel tudjuk újítani őket. A döntő pillanatai előtt még betekinthettek velünk a Paksi projektnapra, ahol az iskola összes diákja részt tudott venni a környezetbarátok által szervezett rendezvényen és az ezekhez kiépített állomások ökológiai tudást fejlesztő versenyén. A hangulat talán ezen a környezettudatossági versenyen volt a legfelszabadultabb, amit a diákok koncertje és bokzsáka fokozott. De az állomásos programokon a tanulók fűszerkerttel, rovarhotellel, selfie-fallal, játékokkal, QR-kódos kvízekkel, különféle bemutatókkal, okos kukával és egy sor izgalmas elfoglaltsággal találkozhattak. Itt is vagyunk a döntőbe, a csapatok már lelkesen gyakorolnak. 7 percük lesz majd prezentálni a zsűrinek a projektjüket, amit majd a nemzetközi fordulóba tovább vihetnek. Szeretettel köszöntünk benneteket akkor itt a döntőn. Témánk az a komposztálás az iskolában. Van egy karrierindító csomagunk, ami maga a projektünk. Célunk,
hogy egy közösségi teret kialakítsunk a többi diáktársainknak. Támogatásból vettünk sporteszközöket, amit szabadidőben és órákon is tudunk használni. Ez a szabadtéri élményteret, ahova terveztük, nagyon sivár és kopár volt ez az egész, és 2 padot terveztünk, meg egy elektromos grillsütőt. Az iskolámban létrehoztunk egy versenyt, aminek a Zöld Innovációs Fiadal nevet adtuk. A projektünk célja, hogy a ruhára szoruló diákokat segítsük ki ruhaadományok segítségével az iskola keretein belül. Ezek voltak tehát a prezentációk, az izgalmak a tetőfokára hágnak. A zsűri itt mögöttem hozza meg a döntést, hogy melyik 2 csapat fog tovább jutni a nemzetközi fordulóra. Nehéz döntés volt meghozni, hogy melyik 2 csapat fog a nemzetközi fordulóba tovább jutni? Nagyon jól sikerültek a prezentációk, úgyhogy inkább úgy fogalmaznék, hogy nem a nehézsége, hanem a szépsége volt annak, hogy döntsünk, és hogy jó volt látni így egybe ezeket a csapatokat. Szerintem nagyon sok munka van mögött, a tanárok, mentorok, segítők. Nagyon sok alkalommal lehetett érezni azt, hogy benne van azért az indulat, az innováció, a lehetőség, látják a problémákat, és ki szeretnek ebből törni, szeretnének előrébb jutni. És akkor lássuk a győzteseket! Milyen érzés az, hogy a 2 csapat közül ti vagytok az egyik, aki a nemzetközi fordulóba jut? Hát eleinte nagyon izgultunk, mikor elkezdték hívni az embereket, és mi lettünk a harmadik csapat kihívva. Egy elég jó ijesztés volt, és köszönjük is szépen a zsűrinek. Meglepődtünk, és nagyon jól esett a szívünknek, hogy tovább jutottunk. Az elején nagyon izgultunk, amíg ki nem mentünk és fel nem mondtuk a prezentációt, de miután meghallottuk a közönségtől a visszajelzést, a tapsot, meg ezeket, akkor gondoltuk, és sejtettük, hogy mi leszünk ott a 2 csapat közül a döntőbe. Lezárult a döntő, hogyan élted meg az egész utat idáig? Szerintem az idejében is egy ilyen nagyon sikeres utat tudhatunk magunk mögött, mert igazából ennek az egész projektnek hiába az egy projektverseny, de mégiscsak inkább az a célja, hogy mindenki valamilyen pozitív élményen távozon, és úgy érzem, hogy ez az idejében is nagyon jó eredményekkel zárult, mert jól érezték magukat a versenyzők. A csapatok hogy fognak tovább menni ezúttal? A mai nap folyamán több díjat is osztottunk, megint sok támogatást adtunk, úgyhogy reményeink szerint összesen 6 csapat fog most tovább dolgozni ezekből a támogatásokból. Van egy külön díjas csapatunk, illetve 3 olyan csapatunk, aki ugyan nem a fődíjat vitte haza, de hazavihetett bizonyos támogatást, hogy tovább fejlessze a projektjét, illetve 2 csapatunk van, aki a fődíjat vitte, ami a pénzjutalom mellett egyúttal lehetőség is arra, hogy a nemzetközi döntőben részt vegyenek, ami egy online megvalósuló folyamat lesz. Azt kell tudni, hogy a program több mint 50 országban valósul most meg, és azokkal a csapatokból, azokból az országokból fognak ők versenyezni és megmérettetni a saját kis projektjüket. Reméljük, hogy még sok iskolába ellátogathatunk, és hogy tovább élnek nem csak ezekben a hónapokban, de a következő tanévekben is ezek a projektek a támogatás által. A Rajtad áll a jövőd versenye ezennel lezárult, és szeretnék gratulálni minden résztvevő csapatnak és a szervező munkatársaknak. Jövőre ugyanitt találkozunk, te nevezel?